Áldott kedvező szerencse, mind köszönjem ezt neked. Ha szerencse van, gyerek, ezt inkább nekem köszönjed. Add csak, ezt is elcseréljük, hadd maradjon a banyag. Áldjon meg Daniel sorskezet, itt élned, halnod kell. Hol magányos búm lakik, míg elér, alig piheg. Gyenge szellőként lebegvén, a legifjabb rózsa keblén, mint sóhajtás, úgy halál. Nincs nyugalmam, életem nincs. Csongor, ó, vagy mondjam el? Minden el van veszve, minden. És miért élhetetlen, vagy miért halhatatlan? Kireppent a madár, az ész, s a fészek puszta, szellők sípje lett. Miért élhetetlen, aki élni vár? És mikor nem az, miért halhatatlan? Ó, én csillagom, galambom! Reményem fája dúsan felvirult, s aranyvirág itt szélvész szórta el. Szakadjatok rám, égő csillagok, romlástok, harsogásra jel legyen. Miért hivatlan bűnös álom? Miért ömölsz álmos szememre? Álom, álom, édes álom, altass engem, légy halálom. Istenem, már reggel is lesz, mégis a földön vagyunk. Ébren van csak az egy szerelem. Mit kerestél? Mit találtál? Minden szó, mint a hamis pénz, orba alól cseng fülemben. Vénpenész, ne tétovázz, tér dologra. Hogy gebedj meg, azt kívánom mérget tengerébe. Jaj fejemnek, jaj szememnek, így csodán kell borzadoznom. Két alakban egy boszorkány, itt is, ott is, ő a titok.